Ne én legyek az élet vége, hanem maradjon élet, és a gyermekeim nevelése által egy jobb világot, lehetőleg egy jobb világot hozzak létre általuk. Mert az egész profit termelés az egy szemtelen, ezért mondják, mint egy rákos betegség, az nem foglalkozik azzal, hogy ellepi az ember testét, és utána megöli magát az embert, és így meghal ő is. Mert neki nincsen esze meg lelke, hogy miközben ő mindent fölzabál, közben ő maga is meg fog halni. Csak előbb ugye mi halunk meg. Gondoljunk bele, a karrier fizetsége a presztízs. Nem mindig a pénz. Van, jár vele pénz is, de ezt most vegyük le. De a karrier az nem karrier, ha nem vagy híres. Azt mondják, a vállalkozó vagy azért dolgozik sokat, mert jól megy a piaca, a munka, vagy azért, mert nem megy jól. Mind a két esetben marha sokat kell neki dolgozni. Ez egy karrier? Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, Bedő Imre vagyok, és ez itt a Férfiak Klubja Mentor csatornája. Azoknak, akik férfiként és nőként szeretnének megerősödni az értékrendjükbe és a szövetségükbe, és együtt az életet szolgálni, azoknak van ez a csatorna. Tudom, hogy itt komoly dolgokról van szó, nem annyira nagyon vicces, mint a vízcsatornák, nem annyira gyorsan lejáratos, mint mondjuk a politikai hírek, meg a celebeknek az ilyen-olyan élete. De éppen ezért, mert ilyen komoly dolgokról beszélünk, itt a legkomolyabb emberek vannak. És köszönöm nektek, akik az utcán odajöttök, akik csak jeleztek, akik megszólítotok és kezet fogunk. Kivétel nélkül mindenki, aki odajön, abból az látszik, hogy egy jó kiállású, nyitott tekintetű, komoly emberek azok, akik ezt nézik. És az én legesleg komolyabb ismerőseim, akikre abszolút felnézek. Minden teljesítményükre felnézek. Nagyon sokan ennek az értékrendi közösségnek a tagjai, mert egyeseket megerősít abban, hogy igen, jó az út, és másokat meg inspirál valamire, hogy másképp gondolják. És azt hiszem, hogy egymást is inspiráljuk. Én magam is így vagyok másokkal, és ez így jó, ez egy igazi szellemi közösség a szellemvilágban, ami utána a való világban is sokkal jobban tudja tenni a dolgát külön, és majd együtt is, mihely is találkozunk és kézbe csapunk, onnantól kezdve ez már egy egyértelmű dolog, mert egy szellemvilági közösségbe tartozunk. És ez így volt régen, hogy a közös kultúránk volt ez a közös szellemvilági közösség, amiben mindenki beletartozott. Ezért volt könnyebb házasodni, ezért volt könnyebb együtt vállalkozni, ezért volt könnyebb együtt dolgozni, a barátságainkat meg tudtuk tartani, és ma a széthulló, egyedi szellemvilági, nem tudom, ilyen letorzulásoknak a való emberei nagyon nehezen tudnak együttműködni. Úgyhogy köszönöm ezt a szellemvilági kapcsolódást, remélem, hogy a való világban is fogunk. Mostanában beszélek erről, de egy-két videóval ezelőtt is volt az önértékelés. Ez egy nagyon komoly téma, és újabb vetületei jutnak eszembe, mert mindannyiunknak szüksége lenne arra, hogy az önértékelésünk növekedjen. Múltkor beszéltem arról, hogy az önértékelésnek milyen gátja van, miért nem tud létrejönni, miből táplálkozhatnak. Különösen a férfiakéről beszéltem a múltkor. De most már a nők is ugyanabban a csapdában vannak, ami ennek a videónak a témája, hogy rá kell néznünk ezekre a csapdákra, ami az önértékelésünk magasabb szintjét gátolja. Azért, hogy legyen nekünk olyanunk, nagyon fontos, hogy helyén kezeljük önmagunkat, fogadjuk el, szeressük önmagunkat, tiszteljük, becsüljük önmagunkat, de ahhoz az értékeinket meg kell valamilyen módon jelenítenünk saját magunk előtt. És egy ilyen gátló tényezőre szeretném felhívni a figyelmet, amitől ha elszakadunk, akkor nő az önértékelésünk. A nyugati embernek az lett célul tűzve, de ez nem rég, ez nem most. Az utóbbi néhány 10, maximum 100, Nyugat-Európa mondjuk 200-250 éve, de aztán az utóbbi 50-100 éve végképp. Az lett célul tűzve nekünk, hogy még életünkbe valami nagy dolgot hozzunk létre. Valami nagy célt el kell érni. Tehát van neked célod, és mindenkinek kellene lennie valami olyan célnak, aminek el kell érni, és valamit be kell teljesíteni, és azt programozták belénk, hogy akkor ér valamit az életed, ha te neked az életed végéin, vagy az előtt már valami olyan nagy dolgot hozol létre, beteljesül valami, amit te így nagyon fel tudsz mutatni, ami mindenkinek látszik, ami valami fantasztikus vívmány, és neked abban egyszerűen a saját életed művét kell beteljesülni, látnod, hogy az vége van, és teljesen kerek és kompakt, és
készre csinálod az életed művét. Mert az igazán értékelhető valami, és ehhez egy olyan út vezet, ahol folyamatosan méred magad, hajtod magad. Értjük ezt az egész filozófiát. A probléma nem az, hogy a menedzserekre, meg a nem tudom kikre, a világvezetőkre van ez szabva, hanem minden egyes átlagemberre rá van kényszerítve ez a szemlélet a tudat alattinkra. És a problémát az jelenti az önértékelés szempontjából, hogy ha ezt nem látod elérni, nem tudod még megfogalmazni se, akkor te egy lózer vagy. Tehát azt az érzetet keltik, hogy te egy vesztes vagy, egy senki vagy, aki egyszerűen nem tudtál élni a mai kor lehetőségeivel. Minden egyes átlagember ebbe bevonni, ez emberiség ellenes. Ez egy olyan program, amit nyilván azért generáltak, hogy hajts, dolgozz, érezd rosszul magad, mert ebben a bűntudatban még inkább próbálkozol. Mindegy, hogy te ledarálod-e magad, csak termelj valakinek valamilyen profitot. Tehát ez a nagyon lényeges dolog. És emberiségellenes, mert az ember működésével, a mi lelkünkkel, szellemünkkel és a testünkkel mennyi betegséget hordozunk, a testünkkel is ellentétes, és az egész természettel ellentétes ez. Nincs ilyen a természetben. Gondoljunk bele, hogy nagyapámékig, ameddig minket is el nem ért ez az egész propaganda, és ma már felkelünk, akkor egyből tudjuk, hogy hát igen, nekünk valami nagyot kell végrehajtani életünk vége előtt, be kell teljesen, föl kell mutatnunk. Nagyapámékig, akik falun éltek, a magyar gazdaság pont ilyen volt, az öme ott élt, nem volt különös reménye senkinek arra, hogy valami ilyet el tudjon érni. Az emberi életnek, az ember természetes életének nem az a lényeg, hogy valami nagy, valami magasztos dolgot érjen el, amiben amit mindenki emlegetni fog. Az ő céljuk annyi volt, hogy lehetőleg minél hosszabb, boldog életet éljenek. Ebbe az egészség is bele tartozott úgy, ahogy ez egy cél. Tehát ugye nem akarsz hamar meghalni, tehát hosszú, de boldog életet. És a boldog életben nagyon sok komplex dolog, a családi siker, azért a túléléshez való a barátságok, az egészség, a szellemi fejlődés, és minden, amit így egy ember életéhez hozzátartozik, hogy kiegyensúlyozott boldogságban legyen. Hosszú boldog élet volt az egyik céljuk, amit elérhetett bárki, rosszul fogalmaztam, nem elérhetett bárki, amit célul lehetett tűzni. Mert ez egy emberi, természetes cél. És a másik cél az volt, hogy a gyermekeim által, tehát utánam élet maradjon, ne én legyek az élet vége, hanem maradjon élet, és a gyermekeim nevelése által egy jobb világot, lehetőleg egy jobb világot hozzak létre általuk. De az a gyermekeim nevelésé által, és utána látom az unokáimat, ha nagyon szerencsések voltak, mi már nem vagyunk ilyen szerencsések, meg későn fogtunk neki, meg apámék is, a dédunokáinkat is láthattuk volna, akkor látszik ott az, hogy de jó, meghalok a végén egy lehetőleg minél hosszabb, egészséges, boldog élet után, amit célul tűzhettem, de megy tovább az élet maga, és az értékeim tovább örökítésével egy jobb világot tudtam létrehozni, a magam kis szintjén, a gyermekeim által, mert ők egy jobb világot építenek, mert jobb emberé válnak esetleg, vagy mint én tudok. Ez lehetett egy olyan cél, ami mindenkinek a rendelkezésre állt. És ezt igyekeztek valamilyen módon elérni. És minden, amit ezért a célért tettek, az a saját életüket is jobbá tette, a közösségeik élet. Nem lehetett úgy boldog, vagy egészséges valaki, vagy hosszú életű, hogy a közösségben egyfolytában szörnyű dolgokat tett, hogy a családját elhanyagolta, hogy ez nem. Minden igyekezet jó irányba vezetett, és a gyermekeinken keresztüli jobb világépítés is egy nagyon jó ilyen irány volt, nagyon jó termékeket hozott az emberek életébe, és bármi, amit tettek, az csak építette őket. De nem volt ehhez képest olyan tárgyi, olyan kitűzendő, vagy akár gazdasági, vagyonbéli, szellemi minőségű dolog, amit létre kell hozni, be kell teljesíteni. Mit kell beteljesíteni? Ez egy folyamatnak a részévé kell válni, úgyhogy neked boldog legyen az életed. Az élet egyre magasabb szintre való emelésének a te részedet kell beletenni ebbe a hosszú, végtelenből jövő, végtelenben menő folyamatban,
úgy, hogy igyekezzél emberként minél hosszabb, boldog életet élni. Ugye milyen érdekes ez, hogy nagyapámékig nem merült fel az emberek életébe ennél több, vagy ennél másabb. És amikor én egyetemre jártam 95-6-ba, akkor 7-be végeztem, akkor volt egy amerikai tanulmány, szoktam néha emlegetni, aki hallotta, attól elnézést kérek, el kellett olvasni valamilyen tárgy kapcsán egy amerikai tanulmányt, ahol arról írtak, hogy az Egyesült Államokban elterjesztették, ugye ennek az egésznek az őrülete onnan jön ide is, hogy aki oda megy az Egyesült Államokba, annak korlátlan lehetőségei vannak, mert ez egy korlátlan lehetőségek országa. Bárki lehet milliárdos. Bárki. Csak akarni kell, tenni kell, csinálni kell. De ugyanez, hogy csak el kell érned valamit, és akkor te is hajtsál és termelj valakinek majd de pénz. És az emberek többsége pszichésen belerokkan abba, hogy ő nem lett milliárdos, mert ugye elég kevesen lesznek milliárdosok. De abban van egy ütközés, hogy bárki lehetne milliárdos, csak én nem lettem az. És ezt a tömegek érzik így, hogy a tömegek szintjére hozták ezt az egész célkitűzést, amihez képest a tömegek kiégett, depressziós, öngyilkos jelölt vesztesek lehetnek csak. Hát jó ez egy társadalomnak. Csak azért csinálni ennyi vesztes érzetet, hogy azért legnagyobb erőfeszítéssel hajtsanak valakik a te profitodért. Nyilvánvalóan nincsen meg ez a társadalmi és emberi és lelki érzékenysége ennek, mert az egész profit termelés az egy szemtelen, ezért mondják, mint egy rákos betegség, az nem foglalkozik azzal, hogy ellepi az ember testét, és utána megöli magát az embert, és így meghal ő is. Mert neki nincsen esze meg lelke, hogy miközben ő mindent fölzabál, közben ő maga is meg fog halni. Csak előbb ugye mi halunk meg. És akkor azt gondoltam 95-ben, hogy ehhez a világ hozzánk nem fog eljönni, mert itt mindenkinek megvan ez a józan esz, amit most újra fogalmaztam. Eszembe jutott, hogy miért van ez, hogy mindenki fut, mint egy mókuskerékben, és őrületesen kerget valami megvalósítást, karriert akar csinálni, és akkor rájöttem, hogy ide is eljött ez az egész őrület. És itt is ugyanazt meg tudnák valósítani, mint a 90-es évek, azt gondoltam, hogy annyira normálisak vagyunk, annyira mindenkinek egyértelmű, hogy ez egy mekkora marhaság. Nekünk is azért ilyen házi olvasmányként adták fel, hogy lássuk, hogy milyen az Isten állatkertje. Hát, mi vagyunk most már benne. És ez a karrier őrület, ez itt is elkezdődött. Ugye, de gyorsan vegyük át, nagyon régen beszéltem már erről, de talán most már annyi videó van fönt, hogy szereszámát nem tudjátok ti sem. A karrier az nem azt jelenti, hogy te dolgozol és a munkahelyeden jól akarsz lenni. Karrier az azt jelenteni, az igazi neve, hogy csúcsra jutsz. Karriert csinál, az azt jelenti, hogy valamiben feljut a csúcsra. Na most ezt ajánlani mindenkinek, hogy mindenkinek lehetősége van feljutni a csúcsra, akármit is csinál, és aki nem jut a csúcsra, ezzel azt is üzenni, nem mondják ezt ki, csak hogyha van lehetőséged, és ő inkább a karriert választotta. Hát ugye vajon hányaknak lesz karrierjük? Aki nem csinál karriert, az ehhez képest egy vesztes lesz. Lehet, hogy csak 5%, de lehet, hogy annál sokkal kevesebb, aki a csúcsra jut. Ne áltassuk magunkat, a vállalkozó, aki ugye azt mondják, a vállalkozó vagy azért dolgozik sokat, mert jól megy a piaca, a munka, vagy azért, mert nem megy jól. Mind a két esetben marha sokat kell neki dolgozni. Ez egy karrier? Hogy te vállalkozóként, mint az állat, hihetetlen stresszbe tolod a szekeret? Vagy a pedagógusok, az ápolók, a kamionsofőrök, a könyvelők, vagy a gyári munkások, az agráriumban dolgozók, a bolti pénztárosok, banki ügyintézők mondjuk, ez karrier? Emberek, ez munkahely. Azért mész be, hogy legyen pénzed, kifizetni a rezsit. Kezdjük kapizsgálni, hogy nagyapáméknak lett volna igaza, hogy mennyire durva, hogy mi ahelyett, hogy egy hosszú, boldog életet és a gyermekeink által egy jobb világot építenénk, és az élet végtelenjébe átadnánk magunkat, ez a cél. És egyébként dolgozunk, mert meg kell élni. Ehelyett mi vesztesek vagyunk, mert mindenki fel tud mutatni, mindenki érje, karrier, és csak mi nem. Ugye? Milyen érdekes
olyan dolog, ami az önbecsülésünket, az önértékelésünket, ugye ez a mai témánk, annak a gátjává tud válni. A tudatalattinkban, mert ez az őrületes program, ez beszivárgott a tudatalattinkba, és ha felköltenek, akkor egyértelműnek véljük. Aztán most, hogy mondom, kiderül, hogy nem. De tovább megyek még az előbb felsoroltakon felül is a tanácsadó cégeknek a fehér galléros rabszolgái, akik ott éjjel-nappal a ajánlatokat, a szerződéseket, a nem tudom milyen projektmenedzsment dokumentumokat írkálják, az karrier. Vagy a színészek, zenészek tömegei. Van valaki, akit mindenki ismer, de a többi színész, a többi táncos, a többi zenész, aki ott mindegy karrier. Tényleg annyira híres lesz? Nem. Nagyon-nagyon-nagyon-nagyon kevés embernek sikere. Gondoljunk bele, a karrier fizetsége a presztízs. Nem mindig a pénz. Jár vele pénz is, ezt most vegyük le. De a karrier az nem karrier, ha nem vagy híres. És ha nem vagy híres, például te egy vezérigazgató vagy, mert tényleg a csúcsra jutottál vezetésben, tehát karriert ugye 2 dologban tudsz csinálni, vagy egy szakmai dologban, hogy te nagyon híres, nagyon jó színész, csúcsra jutsz, tehát mindig főszereplő színész leszel, tehát szakmailag, vagy olyan tudós, aki Nobel-díjas lesz, vagy legalább akadémikus, vagy pedig vezetésben csinálhatsz karriert. Tehát csúcsra jutsz szakmailag, vagy csúcsra jutsz valamilyen vezetési ügyben. A politikus is egy ilyen típusú karrier. De hogyha téged nem ismernek, tehát úgy csinálták, a presztízs a fizetséged, a presztízs, hogy te vezérigazgató vagy, de bizonyos körbe ismered, de többi senki sem tudja, hogy ki vagy, akkor elkezded megvenni azokat a presztízs dolgokat, amivel akarod ezt jelezni. Tehát önmagadnak adsz fizetséget azzal, hogy a saját presztízsedet megveszed, mert hanem nem tudja senki, és a Ferrariból, meg a nem tudom milyen Gucciból, meg az összes márkából, ami magadra aggatsz órába, meg mindenben, abból próbálod megélni. Ezzel persze elvonod innen-onnan az erőforrásaidat, és a régi feleségedet is egy műmelőre cseréled, mert ugye nagyon fontos presztízs darab lesz az a bizonyos jól megcsinált test, aki veled mindig sétál, mint egy kutyát sétáltatják nagyon sokan ezeket a műtesteket, gyönyörűek, tehát az tény. Tehát arra vannak tenyésztve. Tehát hihetetlen ezt nézni egyébként ilyen jó indulatú embernek, hogy hová süllyed az, amikor valakik a saját karrierjüket megindokolják ezekkel a presztízs dolgokkal, és ezzel kezdenek el foglalkozni. Nagyon sokan vannak így. Hát cserébe nem lesz egy nagyon boldog és hosszú életük, mert ezek ugye árnyékra vetődések rengeteg energiát, pénzt és egyebet vonnak el, és nem is teremtenek jobb világot a gyermekeik által, mert nincsenek jelen az életükbe, általában sebesültek és halottak ugye övezik az útjukat. Tehát nagyon-nagyon érdekes, hogy és mindenkinek megszívlelendő, hogy ma nem csak a vezetésben vagy a szakmai ügyekben csúcsra jutott, tehát a karriert csináló emberek mondanak le a nagyapámék boldogságáról, hanem minden átlagember programozottsága megakadályozza, és beterelnek egyfajta veszteségérzet által generált mókuskerékbe. Tehát vissza kell térnünk ahhoz a célhoz, ami az emberi élethez és a természethez van alkalmazva. Ez nagyon-nagyon-nagyon fontos. Az, hogy az ember arra gondol, hogy ő egy hosszú, minél hosszabb, hát nyilvánvalóan hosszú, hát kinek mi, de tényleg senki sem akar meghalni, egy hosszú és boldog életet akar élni, és a gyermekei által akar egy jobb világot. Ez nem azt jelenti, hogy ha ezt tűzzük célul, akkor nem dolgozunk többet és lusták. Ez nem igaz. Dolgozni úgy is kell, fogyasztani úgy is szeretnénk, el szeretnénk menni nyaralni. Tehát az, hogy dolgozzunk, az nem vonja el végletesen, tehát nem szabadna végletesen elvonjuk az embereket az emberi céljuktól, attól még a munkájukat elvégeznék. De eszközként kezelnék, ami nagyon helyes lenne. Igenis a munkahelyünk, ami nem karrier, az egy eszköz arra, hogy boldog, hosszú életet éljünk, és a gyermekeink által egy jobb világot építsünk. És ebben tudunk nyertesek lenni, mert ez sokkal inkább van a mi kezünkben, mint az, hogy valami célod, amit megvaló. Beteljesedett? Tényleg be is tudod fejezni ezt a munkát? Egy befejezett dolgot kéne, mit fejezel be? Te egy részese vagy a végtelennek, és neked abban a végtelenben azt a bizonyos kis részt tudod hozzátenni az élethez, ami utána következik tovább a gyermekeid, unokáid által. Ez sokkal természetesebb dolog. Tehát erővel és azon belül ésszel kell visszafordítani
a tudatunkat újra meg újra. A vezetőknek is meg kellene ezt tenni, hogy nekik sem az a céljuk, hogy akkor ők vezetők, és akkor az igazi céljuk nem. Nincs idejük az életre, aztán luxus utazással, meg mindenféle luxussal kompenzálnak, semmire se fognak menni. Sokkal fontosabb az, hogy igenis vezető vagyok, igenis látok ilyen vezetőket is, tisztelem, nagyon tisztelem azokat a nagy óriás cégeket vezetnek, és bizony van már néhány, akinek ragyog az arca, aki mindig megölel, aki mindig... Tehát olyan jelenségek vannak, akik tudják, hogy mindemellett embernek lenni, a gyermekeid példaképének lenni, a munkatársaid olyan példaképének, ami egy hosszú, boldog életet akar a maga komplexitásában, mint élet. Nem a szakmai pénz, mint élet, annak az egész komplexitásában. Abban akar egy hosszú, boldog életet adni, és egy jobb világot építeni a példája, a nevelése, az értékrendje, a kiállása mellett. Vannak ilyen emberek, ezeket kéne követni, de nagyon kevesen. És azért szerettem volna erről beszélni, hogy érezzük azt, hogy körülbelül mi az, amire nekünk szükségünk van az, hogy nekünk önértékelésünk legyen. Hogy el kell szakadni ettől a kitűzött céltól, és nagyapámék értékrendjéhez kell visszatérni. Most mondok egy történetet, ami nagyon-nagyon megfogott engem régen, hogy a General Motors elnöke, a General Motors akkora cég volt, most nem tudom mekkora, mert ugye az autóipar átalakult, de mindenféle más iparágokban is jelen voltak, hogy mint egy ország, vagy mint nagyobb országoknak a csoportja. Tehát egy nagy cég. Ennek az elnöke az egy hihetetlen hatalom. És ő elmesélte, hogy Dél-Afrikában volt neki egy ilyen rancsírója, ahova néha visszavonult nyaralni, egy picit megpihenni. Nem sokat pihentek, mert ezek éjjel-nappal dolgoznak, hihetetlen tempóban. De ha elment pihenni, akkor azt mondta, hogy nagyon érdekes volt, megfigyelte magát, hogy az első nap ugye ez egy óriási nagy ilyen safari park, ugye, ami csak az övé. Első nap azt mondja, csak a nagy állatokat, tehát a zsiráfot, meg az elefántot vette észre. Második nap már, mit tudom én, elkezdett észrevenni mondjuk oroszlánokat, meg zebrákat is. És harmadik nap, amikor a madárcsicsergést meghallotta, akkor kezdte érezni, hogy ő elkezdett kilazulni, elkezdett a pihenés útjára lépni. Nekünk ugye az lenne az életcélunk, hogy minden nap halljunk madárcsicsergést. Mert akkor azt jelenti, hogy minden nap halljuk a fűszálak zörgését. Mert akkor onnan fölfele az elefántot könnyű látni. Mindent, egy fantasztikus életünk lenne, remélem értjük ezt az absztrakciót. De ahhoz, hogy ne egy ilyen feszült őrületbe menjünk, ahhoz nekünk el kell szakadnunk attól a rossz programozástól, amit a menedzsereket is úgy, hogy mondjam, rosszul befolyásolták, hogy ők is próbálják továbbadni, hogy a cég munkatársainak ez kéne legyen az életcél, valami célod, valami megvalósítás, mindez. Nem. Együtt dolgozunk, együtt profitot termelünk, hogy legyen pénzünk, az élet, de az életünk az, hogy hosszú és boldog és értelmes. Tehát, hogy a gyermekeink által jobb világot építünk. A halálunk, azzal a kis résszel, hogy az 1000 évből beleteszünk 80-at, az mennyire fontos, hogy az valami értelme legyen, és az, hogy egy jobb világot. Tehát nem úgy van, minden, amit ha nincsen élet utánunk, akkor minden, amit csináltunk, biztos, hogy az enyészeté. Egyedül az értékeink genetikai és egyébként más örökítésével tudunk menni. Akinek nincsen gyereke, az is más gyerekének a segítésébe tudja a jövőt segíteni. Vagy az én gyerekemet kell segítenie, vagy a sajátját. Ugye? Tehát ez az egyedüli esély. Tehát itt azért a családnak a szerepe egyértelművé válik. És ha minden nap tudnánk madárcsicsergést hallani, mert mi úgy élünk, hogy ez a cél, akkor jobban meglátnánk a gyermekünk szemét, a házastársunkat, jobban meghallanánk a barátainkra, a kollégáinkra, oda tudnánk figyelni hosszabb ideig, és tényleg értő módon lenne rájuk időnk. Tehát egyszerűen együtt lehetnénk a természetben, beülnénk egy fa alá, tudnánk esténként egy fél órát. Tehát nem az, hogy akkor reggeltől estig ülünk a fa alatt és iszunk, nem. Hanem azt a fajta életet, ahol nem vagy ennek a nyomás alatt. Ezt mi csak akarattal, szándékosan célul kell tűznünk, és csak is így tudjuk elérni. Úgyhogy ezt szerettem volna figyelmetekbe ajánlani, és remélem, hogy
be tudjátok építeni az életetekbe, hogy milyen jó, hogy meg tudjuk ezt még tanulni az öregektől, és nincs az a modern világ, nincs az a 21., 22. vagy 28. század, ahol ezt a célt érdemes megváltoztatni valami olyanná, amihez képest tömegek csak vesztesek lehetnek. Viszont ebben lehetsz nyertes, ha ezt jól csinálod, hogy tényleg úgy ápolod a közösségeidet, a kapcsolataidat, a családi, úgy neveled a gyerekeidet, akkor ennek aztán van értelme, és lehetsz benne igazán sikeres. Csak akkor ne engedd, hogy elvonjon. Azért van ennyi neveletlen gyerek, azért van ennyi bűntudat a szülőkben, mert elvontak minket erre, hogy valami, mi az? Nyilvánvalóan nem a gyereked a megvalósításod, mert az úgy is fel fog nőni, az nem a te megvalósításod, hogy ő felnős, akkor lesz neki 1,90 magas. Nem te csináltad azt. Azt a jóisten úgy adta, genetikailag azt csókolom, föl fog nőni. Te valamit hozzátettél. De egy jobb világot, a természetébe való hozzáadott értéked, a képességeihez, a vágyaihoz, a megalapozásához, vagy akár a családodnak a megtartása, a te kisugárzásod a baráti körben, a munkatársaid körében, az, amit belőled merítenek, amit te adsz a világnak, ami miatt az egész megy előre, és ami miatt neked olyan életed van, hogy a madárcsicsergést is hallod minden nap, nem csak az elefantokat látod. Hát ennél jobbat nem tudok elképzelni. Úgyhogy erre keletkeztettem a vágyat, és ez az önértékelés egyik nagyon fontos alapja. A korábbi videóban is beszéltem egy teljesen más vetületéről, szépen összeadódik ez. Nagyon örülök, hogy együtt voltunk, és hajrá együtt!